Üdv a fordulópontokban! Beszélgetések önismereti utakról. A mai alkalommal Török Katával, a Liquid Impact alapítójával beszélgetünk. Köszi, hogy velünk vagy! Hát szia Kata, nagyon köszönöm, hogy elfogadtad ezt a felkérést erre a beszélgetésre. A fordulópontok az számomra is egy új formátum, és azért hoztam létre ezt, mert azt veszem észre, hogy lehet az én kis buborékomban, meg lehet, hogy azért most már a tiédben is, az önismeret az egyre népszerűbb, de hogy coachként dolgozva még mindig kapok olyan fülbesúgásokat, meg olyan kérdéseket, hogy mivel is foglalkozol pontosan, hogy is néz ki ez a folyamat, hogy mi is az önismeret, hogyan tudok elindulni én is ezen az úton. És ezért gondoltam arra, hogy egy ilyen beszélgetéssorozatot indítok, ahol számomra inspiráló emberekkel beszélgetek arról, hogy ők hogyan indultak el az önismereti úton, és hogy állnak most benne, milyen tapasztalataik vannak, amiket így megosztanának másokkal, és azért, hogy ők is így bátrabbak legyenek. Azért is te voltál az egyik első, akit megkerestem ezzel, mert ugye régóta követlek már Instagramon, és egyszerűen így lenyűgöz a bátorságod, hogy így beszélsz magadról, meg arról az úton, amit bejársz. Úgyhogy nem is húznám tovább a szót, arra szeretnélek kérni, hogy így, hogy az önismereti utad jut eszedbe, akkor mi ez a 3 szó, ami elsőként beugrik neked? Mindjárt válaszolok erre a kérdésre. Hadd köszönjem meg, igen, hogy engem kerestél meg elsőnek erre a beszélgetés sorozatra. Egyrészt elképesztően tetszik a név, úgyhogy az nagyon-nagyon találó, és bennem is egy csomó mindent elindított már maga a neve, meg az energiája ennek a szónak. És igen, nagyon-nagyon fontosnak tartom az ilyen beszélgetéseket, főleg azért is vagyok jelen egyébként a social médiában, és azért nem dobtam még ki ezt az applikációt az ablakon, meg nem töröltem le, mert azt érzem, hogy nagyon nagy ereje van. Nem csak az Instagramnak, nem csak a Facebooknak, hanem ezeknek a beszélgetéseknek. Nyilván a social media az egy felület arra, hogy minél több emberhez eljusson. És nagyon remélem, hogy aki ezt majd visszanézi ezt a beszélgetést, valamit el fog ebből vinni. Úgyhogy nagyon köszönöm, hogy itt lehetek, és én már reggel ilyen kis bizsergő érzésre a gyomromban keltem, mert nem vagyok ezekhez hozzászokva, azért még nem szoktam ilyen beszélgetést csinálni, de azért is örültem ennek a beszélgetésnek, mert most azt érzem, hogy valami így bennem is megváltozott, és nagyon örülök, hogy most pont ebben az állapotomban lehetek itt veled, és beszélgethetünk, mert azt érzem, hogy most nagyon szívesen és őszintén tudok beszélni ezekről a dolgokról. És egyébként ez a 3 szó, hát ez nagyon nehéz. 3 szóban. Gondoltam. Ami most így elsőre jön, az mondjuk ilyen egymásra épülő 3 szó. Az első aztán az, hogy elveszettség, de én most ilyen kronológiailag raktam össze a szavakat, akkor utána jön az, hogy kíváncsiság, / bátorság, ezt szeretném egy szónak tekinteni. És a harmadik pedig az a biztonság. És ez az, ami mondjuk a mostani állapotomat tükrözi. Tehát most így ez a 3 szó, ami így önismeretként, és ez így ilyen folyamatot is képvisel. Nagyon izgi, hogy ezt a 3 szót említetted, mert talán akkor így végig is tudunk menni a folyamaton ezáltal. Mert pont azt szerettem volna kérdezni, hogy vissza tudsz emlékezni arra az időre, amikor még abszolút nem foglalkoztál önismerettel, hogy mikor volt ez, és hogyan érezted magad akkor? Nagyon is vissza tudok emlékezni. Én nagyon sokáig nem foglalkoztam önismerettel, szóval tök érdekes, hogy én most leszek decemberben 39 éves, és én 32 évesen kezdtem el foglalkozni. Ami azért érdekes, mert egyébként nagyon fiatal korom óta elképesztően nyitott voltam az ilyen dolgokra. De 16 évesen például volt, hogy voltam egy reiki beavatáson, és kinyitották a koronámat, és szememre sem rebben, mert annyira természetes volt. Meg mindig hittem az energiákban, mindig is hittem a reinkarnációban, de hogy valahogy soha nem volt olyan közeg, olyan tér,
ahol tudtam volna ezzel kapcsolatban bárkivel beszélgetni, vagy fejlődni, vagy meg nem ismertem igazából sokáig felvállalni, hogy én ezekben a dolgokban hiszek, csak beszélgettünk nagyon sokat az ilyen dolgokról, mert mi nagyon hasonló beállítottságúak vagyunk, és vele mindig is tudtuk, hogy így azért ez itt van bennünk, és majd egyszer csak így teret fog kapni. Szóval én gyakorlatilag ilyen 32 éves koromig hát ilyen felszínes buborékban éltem, és most így végig gondoltam ezt az egész folyamatot. Azért nekem nagyon nagy puttonyok voltak a vállamon, és nekem azért a tinédzser korom, meg ez a 30 éves koromig tartó időszak, ott például az alkohol az elképesztően nagy szerepet játszott. És most már így kimerem mondani, hogy nekem így voltak problémáim az alkohollal, ami azért elég erős is volt. Nekünk a családban is van ilyen sztori, tehát édesapám kapcsán, meg több függőséggel küzdő ember, családtagunk volt. Az alkohol az nekem egy hatalmas ilyen menekülő eszköz volt arra, hogy elnyomjam az érzéseimet, meg mindent, ami bennem van, meg egyébként ilyen közegben is mozogtam nagyon sokáig, tehát hogy ez a felszínes világ, bulizunk, és nem igazán foglalkozunk azzal, hogy mi van a lelkünkkel, meg úgy egyébként az élettel. Meg rám egyébként ez nagyon sokáig így jellemző is volt, hogy én sodródtam nagyon sokáig, tehát nem volt konkrét karriertervem, nem volt egy ilyen vágyam, hogy én tudom, hogy ez is ezt szeretnék lenni, és akkor ezek az action step-ek arra, hogy én elérjek odáig. Szóval én nagyon sokáig így sodródtam, és ugye volt egy komolyabb autóbalesetem is, ami szintén ugye az alkohollal volt összefüggésben, mert ugye ittasan vezettem. És még az sem volt, képzeld el, egy akkora felkiáltó jel. Tehát ott már azért így éreztem, hogy itt valami így nem klappol, és egy kicsit a dolgok mélyre kell nézni, de még az sem volt egy olyan fordulópont, amire azt mondom, hogy onnantól kezdve változott meg az életem. És ugye így csöppentem a filmszakmába is, hogy volt egy nagyobb adósságom az autóbaleset miatt, és hazaköltöztem külföldről, és el kellett kezdenem valahol dolgozni, hogy minél gyorsabban kipörgessem az adósságaimat. Így kerültem 30 évesen a filmszakmába, és csak azért mesélem ezt az egészet, mert ez így szépen oda vezet, hogy hol volt az, hogy elkezdtem az önismerettel foglalkozni, és akkor a filmszakma volt az, ahol ugye elkezdtem dolgozni, tök sikeres voltam, lépkedtem fölfelé, és aztán volt egy pont, amikor jelzett már a testem, hogy ez most így nagyon nem okés. Gyakorlatilag az volt az a pont, amikor éreztem, hogy valamit változtatnom kell, és ez tényleg így 32-33 éves koromban volt csak. Előtte se pszichológusnál, se semmilyen terápián, nem meditáltam, nem csináltam semmit. Szóval nekem az önismerethez semmi közöm nem volt. Nagyon-nagyon hosszú ideig. És mesélhetsz picit arról, hogy milyen volt ez az életszituáció, amikor a filmszakmádból dolgoztál, hogy mi volt az, ami elindított igazából az önismeret útján? Volt egyetlen pont, vagy ez egy ilyen folyamat inkább? Hát az volt, hogy befejeztem egy hosszabb projektet, és akkor nagyon-nagyon ki voltam égben, nagyon fáradt voltam. Ez 2019 vége volt, és akkor az volt, hogy megosztott egy ismerősöm, egy nagyon kedves ismerősöm egy posztot a Facebookon, hogy Vipasszana meditációs tanfolyam indul, és ugye ezt ő szívből ajánlja. És én ettől a lánnyal már voltam korábban Sri Lankán, 3 hetet együtt töltöttünk, de csak szörföztünk, és ott egyszer-kétszer meditáltam vele, és nekem nagyon hiteles valaki volt, és úgy voltam vele, hogy hogy most van időm is, pénzem is, úgyhogy én ezt most el fogom kezdeni. És akkor így kezdődött nekem a meditációval való kapcsolatom, hogy a Vipasszana meditációt kezdtem el. Ez egy 2,5 hónapos tanfolyam volt, és azt kezdte el nyitogatni az ajtókat nálam, mert az így hozta magával azt, hogy akkor utána elvégeztem a haladót, elvégeztem utána a Theta Healing 1-2 tanfolyamot, és akkor már éreztem, hogy ott valami elkezdődött. És közben egyébként elkezdtem pszichológushoz is járni, és volt egy pont, arra a mai napig emlékszem, hogy pont pszichológustól jöttem haza, és ültem a kocsiban a rakparton, csörgött a telefonom, és láttam, hogy ki hív. Ez december eleje volt valamikor.
és tudtam, hogy azért hívnak, mert hogy januárban indul egy új film, és hogy vállaljam el. És akkor olyan testi tüneteim voltak, hogy elkezdett, tehát majdnem elhánytam magam a kocsiban, hogy én ezt nem akarom, mert ugye eddig folyamatosan mindenre igent mondtam, mert ugye volt bennem is egy ilyen tanult mintázat, hogy igen, itt a lehetőség, pénzt tudok keresni, biztonság, miért mondanék nemet, mentem egyik produkcióból a másikba, és ugye elvileg erre is az lett volna a normális reakció, hogy hát fiatal vagyok, 33 éves, tudok pihenni egész decemberben, előtte pont voltam azt hiszem szörfözni is Portugáliában, meg a barátnőimmel Olaszországban, tehát volt pihenés is, hogy igazából januártól miért ne kezdhetnék el dolgozni. De a testem annyira jelzett, hogy minden porcikájában, hogy ezt ő nem akarja, hogy akkor nemet mondtam a felkérésre. És akkor most is így kiráz a hideg, mert érzem, hogy akkor választottam magamat először, és mertem figyelni arra, hogy a testem mit súgál nekem, és mit mond. És az egy fordulópont volt. Wow. Nagyon szuper, hogy említed ezt, hogy ilyen egyrészt, hogy testi tüneteid voltak, amikor elindultál, hogy már nagyon kifáradtál, egyszerűen egy ilyen kiégéses állapotba kerültél, illetve amikor először magadat választottad, akkor is a testedre hallgattál, hogy ez a meditációnak köszönhető, vagy mi az, amikor te így elkezdtél odafigyelni jobban arra, hogy a tested mit üzen, mert én azt érzem egy picit, hogy eltávolodtunk így a testünktől olyan szinten, hogy így nem figyelünk a jelzéseire, és hogy ez egy nagyon jó ilyen pont, amit most említettél, hogy te tudsz erre figyelni már, és hogy minek köszönhető ez. Igen, egyrészt nekem azért mert tényleg olyan testi tüneteim voltak, hogy állandóan szorongtam, tehát hogy nem tudom, hogy szerintem nagyon sok ember tud azzal azonosulni, hogy milyen érzés az, hogy egyfolytában itt érzel egy nyomást, vagy a torkodait, vagy egyszerűen csak ez az ignoráltság mindennel kapcsolatban, hogy nincs kedved fölkelni, nincs kedved dolgokat megcsinálni, halogatsz, de nekem ez a szorongás, ez egy állandó visszatérő dolog volt, és volt már az a pont, amikor azt éreztem, hogy nem lehet ez normális, hogy így kell léteznem, és ugye nem is szeretnék így létezni a következő x évben, amit még itt töltök a Földön, szóval egyrészt ezeket érzékeltem, ezeket a tüneteket, amiket nagyon sokáig ugye még a filmezés alatt ugye az alkohollal próbáltam ugye ezt tompítani, de ugye ez a szívás az alkohollal, hogy ez meg ugye annyira durván felrősíti a szorongásokat, hogy aztán megjött az, hogy hajnalban ugye ez a szívdobogás, meg amikor elkezded magadat bántani fejben, szóval az egy nagyon rossz időszak volt, és az biztos, hogy sokat segített, hogy azért a vipasszana meditáció az pont ezt tanítja, hogy ugye csendben ülsz, és figyeled a testi érzeteket, és ott már megtanultam azért összekapcsolódni azzal, hogy melyik érzés mit jelent, és azért szerintem a között már azért könnyebb különbséget tenni, hogy ez most egy bizsergető gyomorgörcs, a reggel éreztem, hogy várom ezt a beszélgetést, vagy pedig egy olyan, ami ilyen nagyon, nagyon rossz érzést kelt. És tök érdekes, mert ugye az elmúlt 4-5 évben foglalkoztam nagyon sokat az Access Consciousness eszközeivel is, és hogy ugye ott van egy ilyen eszköz, ami ugye ezt tanítja, ez a könnyű nehéz, és hogyha bármi, amire te azt érzed, hogy könnyebb leszel tőle, hogy kitágul a valóságot, hogy azt érzed, hogy úristen, ez még több lehetőséget teremt az életedben, akkor az egy igen, és amire meg azt érzed, hogy így összehúz és összeszorít, mint hogyha így húsba kötnének, és azt érzed, hogy így megfullaszt tőle, az nem. És ez egy ilyen érzés volt, amire azt éreztem, hogy én nem tudom elképzelni, hogy visszaüljek oda az irodába hétfőn, és megint végig toljak egy x hónapos filmes produkciót. És ugye említetted, hogy az első eszköz az a meditáció volt. Na, a meditálás, ez most nagyon-nagyon népszerű, viszont szerintem az emberek többsége az túlzott elvárásokkal van így maga felé, amikor elkezd meditálni, és hogy így nem is igazán értik, hogy miről is szól, vagy hogyan kellene ezt elkezdeni. Tehát szerintem azért egy elég jó utat jártál, mert hogyha egy több mint 2 hónapos tanfolyamon kezdted, akkor ez pontosan arról szól, hogy szépen felépítsétek, hogy hogyan is érdemes meditálni. Nem azt mondom, hogy kell, mert hát sokféleképpen lehet, de hogy hogyan érdemes ezen az úton elindulni. Van-e bármilyen megélésed, amit így szívesen elmondanál másoknak ezzel kapcsolatban?
Azt érzem én is, amit te mondasz egyébként, hogy az emberek, hogy az egész meditáció túl van misztifikálva, és túl van gondolva, és pont emiatt az emberek rögtön úgy állnak hozzá, hogy én nem tudok meditálni. Meditálni mindenki tud, és nem lehet rosszul csinálni. Szóval szerintem ez két olyan mondat, ami rögtön kikulcsol egy csomó dolgot a fejünkben. Én ugye vipasszana meditációval kezdtem, ami egy csöndben ülő meditáció, ahol egyébként nagyon nem is engedik meg azt, hogy te mozogjál például, és ugye nincsen semmilyen zaj, nincsen vezetett meditáció, és azóta azért már kipróbáltam többfajta meditációt is, és például én kialakítottam a saját meditációmat, és az is olyan, hogy ezzel sem vagyok már például szigorú magammal kapcsolatban. Van, amikor jól esik csendben ülni, és csak a légzésemre figyelni, és egyébként a meditációnak pont ez a lényege, hogy legyen naponta 5, 10, 20, 30, 40, 50 perced, amennyit éppen rászánsz, vagy amennyire akkor éppen igényed van, hogy becsekkolj magadnál. Az egész arról szól, hogy egy kicsit kizárd a gondolataidat, a stresszt, azt, hogy mit kell holnapra főzni, hogy a gyereket hova kell vinni, hanem hogy egy picit csak figyelj a légzésedre, és engedd meg megfigyelni azt, hogy mi jön fel benned, hogy milyen érzések vannak a testedben, és ez néha elég 5 perc is, és szerintem ez az, ami nagyon fontos, hogy a kocsiban is lehet meditálni, amikor hamar odaérsz a gyerekért, és nem mész még be, mert vársz még 5 percet, vagy amikor a Lidlbe mennél bevásárolni, és csak ülsz 5 percet, tehát annyi lehetőség van erre, csak el kell kezdeni, és gyakorolni kell. Tehát szerintem ez a legfontosabb a meditációnál, hogy ezt gyakorolni kell, és minden nap csinálni kell, és így fog kialakulni egyre szorosabb kapcsolat önmagaddal, és egyre könnyebb lesz megfigyelni azt, hogy éppen akkor hogy érzed magad, vagy csak megszeretgetni magad. És én azt is szoktam csinálni, amikor érzem, hogy nekem is túl sok minden van a fejemben, hogy épp csak berakok egy nagyon-nagyon szép zenét, vagy megerősítéseket, vagy én is szoktam tartani vezetett meditációkat, mert valakinek az kell az elején, hogy vigye a hangod, és mondd neki, hogy mit képzeljen el, ugye ezek leginkább ilyen vizualizációs gyakorlatok, és erre már annyi lehetőség van egyébként az interneten is, hogy az ember megtalálja, hogy mi az, ami neki jó, és szerintem ez a legfontosabb, hogy próbáljunk ki több dolgot, és nézd meg, hogy neked kinek a hangja szimpatikus, melyik zenét szereted, hol tudsz egy picit tényleg nyugalmi állapotba kerülni, és azt érezni, hogy na, most el tudom lazítani a vállamat, az állkapcsomat, és csak adok magamnak egy 10 percet. Szóval én mindig mindenkinek ezt szoktam mondani, hogy bármilyen ülő pozícióban lehet meditálni, nem csak így ilyen lótuszülésben. Én sem tudok így meditálni, mert nekem például laza a bokaszallagom, és nem tudok körülbelül ülni, és mindig ilyen fura pózokba ülök, de attól még leülök, és ott vagyok, és megmutatom magamnak, hogy igenis van 10-15 percem naponta arra, hogy megnézzem, hogy ma hogy érzem magam. Köszi ezeket a nagyon fontos gondolatokat, mert amúgy én is úgy hasonlóan látom, és hogy ugye az a lényeg, hogy mindig szálljunk magunkra időt, és nem az, hogy ez hogy néz ki, hogy te is mondtad, hogy mindegy, hogy hogyan ülsz, hogy nem teljesen mindegy, de hogy nem a póz a lényeg, és nem a karítés, hanem az, hogy szálljál időt magadra. Említettél itt elég sok eszközt már, a meditáción kívül még ugye Reikit, az Access Consciousness-t. Ahogy tartottunk, hogy elkezdtél gyakorolni, és mi változott ekkor, vagy hogyan érezted magad? Hát ez úgy volt, hogy ugye nyilván, hogyha az ember elvégez egy meditációs tanfolyamat, akkor az ugye azzal jár, hogy akkor neked gyakorolnod kell otthon. Meg ugye én is éreztem a jótékony hatását, szóval ezt így elvittem magammal a tanfolyamról, és gyakoroltam. Ugye akkor jött a Theta Healing, az ugye energiákkal dolgozik, akkor elkezdtem megengedni azt az oldalamat kinyílni, megnyílni, ami hisz ebben, hogy minden energia, és ugye elképesztő teremtő erőnk van. És akkor volt az, hogy pont abban a hónapban, ott januárban csatlakoztam ugye ahhoz a nemzetközi közösséghez, akikkel ugye a kis vizes dolgaimat is csinálom, és az csak egy ilyen, azt hiszem, hogy évzáró, vagy ilyen évindító ilyen challenge volt, és például ott én rengeteg eszközt tanultam, ott nagyon sokat naplóztunk, nagyon sok ilyen vizualizációs gyakorlat volt, nagyon sok
olyan könyvjavaslat, amire azt éreztem, hogy úristen, mindent el szeretnék olvasni, és közben ugye az nekem nagyon sokat adott például, hogy olyan embereket ismertem meg, akikkel végre tudtam ilyen dolgokról beszélgetni. És azt éreztem, hogy otthon vagyok. És így ezek a dolgok adottak szépen össze, hogy ugye elkezdtem meditálni, hogy elkezdtem meghallani azt, hogy ki is vagyok én valójában. Feltettem magamnak ezeket a kérdéseket, hogy mire vágyom. És volt egy ilyen feladat, hogy írjam le, hogy mire vágyom. És így 3,5 órán keresztül ott ültem, és gondolkodtam azon, hogy oké, de én most igazából mire vágyom? És hogy ezek nagyon olyan felismerések, hogy hogyan akarom megváltoztatni az életemet, ha azt se tudom, hogy mire vágyom. És hogy merni feljönni ezeket a vágyakat, a gondolatokat mindenféle filter és szégyenérzet nélkül, és leírni, hogy mire vágyom igazából, milyen életre. És akkor jött ez a 2020-as Covidos időszak, és ugye nagyon sokat voltam otthon, meg hát mindenki. Szóval az nagyon sokat segített elmélyülni ezekben a dolgokban, akkor tényleg rendszeresen meditáltam, rendszeresen naplóztam, rendszeresen hallgattam ilyen hanganyagokat, rengeteg önismereti könyvet olvastam. Hogyha az ember így beleszagol ennek az egésznek egy picit a levegőjébe, hogy elindulsz ezen, és egy új világ nyílik ki előtted, akkor basszus nagyon nehéz visszafognod magad, még akkor is, hogyha nagyon sok rossz és fájdalmas dolgot hoz fel. De én azt ilyen csodaidőszaknak éltem meg, hogy azt éreztem, hogy végre merem megengedni magamnak, hogy felszínre törjön az, aki én valójában lenni szeretnék. Akkor még nem az voltam, de hogy elkezdtem olyan döntéseket hozni, amik miattam voltak, és nem másokért hoztam, hanem azért, hogy tényleg el tudjam kezdeni megváltoztatni azt, aki vagyok, ahogy létezem, a szokásaimat, és kialakult előttem egy másik jövőkép is, és ez nagyon-nagyon sokat segített. Azt említetted, hogy nagyon sokat olvastál és hallgattál önismereti könyveket, hanganyagokat. Szerintem idáig rengeteg ember eljut, vagy én azt gondolom, hogy azért idáig sokan eljutnak már, de hogy mik voltak azok az apró, akár aprónak tűnő lépések, amiket így megtettél, hogy ezek így ne csak így halld őket, hanem hogy be is épüljenek, meg hogy így magadévá tud tenni őket. Mert szerintem ezek azok a dolgok, amik így sokaknak hiányoznak, vagy amit mondtál, hogy nehézségek jönnek fel, vagy nehéz érzések, ezeken hogyan tudtál túllendülni? Az elején én is beleestem ebbe a hibába, amit mondasz, hogy ami szerintem nagyon sok emberrel megesik, amikor elindul egy önismereti úton, hogy faljuk a tananyagokat, és tényleg akkor könnyedén mondod azt, hogy nem nézel Netflix sorozatot, mert inkább valami olyat akarsz nézni, ami táplálja az elmédet, meg a lelkedet. Okoz egy kis függőséget, viszont ugye ott jön ebben a csavar, hogy valóban mikor kezded alkalmazni ezeket a dolgokat a mindennapokban. És nagyon sokáig én sem kezdtem el, hanem éreztem változást, de nem éreztem gyökeres változást. Azt már így elkezdett felderengeni egy másik minőség, egy életminőség előttem, de azért még nagyon sokszor az volt, hogy ugyanazokhoz a dolgokhoz nyúltam, és nem tudtam sokáig rutint kialakítani, és akkor az volt szerintem egy fordulópont, amikor tényleg elkezdtem bizonyos dolgokat napi szinten rutinszerűen csinálni, és ez a naplózás volt, meg a meditáció. És elkezdtem figyelni azt, hogy én hogyan beszélek magammal, és milyen gondolataim vannak. Az is egy olyan arconcsapás volt, hogy hányszor bántottam magam például mondjuk meditációk közben, hogy jaj, megint mind gondolkozom, és hogy miért kalandozott el az agyam, és hogy ezek nagyon nagy felismerések voltak, hogy hányszor beszélek magammal csúnyán, hányszor ítélkezem magam felett. És ez egy nagyon, nagyon hosszú és lassú folyamat,
szerintem, és nagyon észnél kell lenni, hogyha tényleg szeretnél változást, és el kell köteleződni szerintem amellett, hogy te tényleg szeretnél változtatni az életeden. És ez nagyon sok mindenbe kerül egyébként, sok ember nem fogja érteni a dolgaidat, sok régi barát fog lemorzsolódni, lehet, hogy a szüleid sem fogják érteni, hogy most máshogy reagálsz dolgokra, már nem mész bele azokba a vitákba. Például ez is egy nagyon fontos dolog szerintem, amikor már elkezded észrevenni azt, hogy máshogy reagálsz az emberekre, már nem húzod fel magad, már vennéd a levegőt, hogy válaszolj, de inkább csöndben maradsz. Szóval ezek az apró ilyen kis nüansznyi dolgok azok, ahol lehet érezni szerintem, hogy valami elindult. És egyébként én nagyon sokat sírtam, rengeteget sírtam. Szóval ugye nekem ugye a párom, vele azóta vagyunk együtt kb. Amióta ez az egész elindult, így 6 éve, szóval ő végigkövette ezt az egészet, és ő nagyon sokszor jött arra haza, hogy csak azt látta, hogy fekszem a földön, és sírok, és annyira jó volt, hogy soha nem bántott ezért, vagy nem ítélkezett, hanem ő ezt így tudta, hogy én most így egy ilyen nagy átalakuláson megyek keresztül, és nekem a sírás az egy ilyen nagyon-nagyon tisztító és gyógyító folyamat volt. Szóval én nagyon szeretek sírni, mert tudom mindig, már különbséget tudok tenni a szomorú sírás és a gyógyító, tisztító sírás között, úgyhogy én mindenkit mindig bátorítok arra, hogyha valami ott van, akkor csak rakd be azt a zenét, és sírt ki magadból, és sokkal jobb lesz utána a dolog. És egyébként, ami még nekem változást hozott, az az Access Consciousness eszközök, mert az volt az, ahol éreztem, hogy már nem csak arról szól, hogy nekem folyamatosan gyógyulnom kell, mert azért az is egy ilyen nagyon terhes érzés tud lenni, amikor már foglalkozol magaddal x éve, és akkor kipróbáltál ezt, meg azt, meg amazt, és még mindig azt érzed, hogy te még nem vagy jól, még gyógyítanod kell magad, még mindig nagyon sokszor nem jött fel, és nekem az Access volt az, ami hozott ebben egy ilyen feloldozást, egy könnyedséget, ahol éreztem, hogy nincsen velem baj, és hogy amellett, hogy még vannak bennem megdolgozatlan részeim, meg dolgaim, attól én még tanulhatom, és elkezdhetem az életet könnyedén és örömtelien élni, és ez a találkozás, ez nekem nagyon-nagyon sok könnyedséget hozott az életembe. Mesélsz egy picit az Accessről, aki nem ismeri, csak így nagy vonalakban, hogy pontosan mi is ez? Igen, ezt mindig nehéz definiálni, ez egy eszköztár gyakorlatilag, ami végtelenül egyszerű, és az egész azon alapul, hogy visszaadja az embereknek a lehetőségek érzetét, hogy újra azt érezd, hogy nem különc vagy, nem fura vagy, nincsen veled semmi baj, nem romlott el a tested, a lelked, hanem egyszerűen csak lehet, hogy vannak különleges képességeid, lehet, hogy túl sok érzelmed van, és nem voltak eddig eszközeid, és ezek ilyen tényleg nagyon egyszerű kérdések. Most kérdésként mondom őket, leginkább így használjuk őket, amiket, hogyha elkezdesz így feltenni bizonyos szituációkban, akkor azok segítenek egy picit kikönnyíteni azt az érzést, ami benned van, segítenek nézőpontot váltani, és ezáltal tudsz máshogy reagálni utána így dolgokra, emberekre, szituációkra, magadra, és nekem ez az érzés, hogy én akármikor Access eszközökkel foglalkozom, vagy ilyen hanganyagokat hallgatok, akkor mindig csak azt érzem, hogy így nagyobb tőle a világom, és szerintem ez nagyon fontos, hogy azt az érzetet visszaadja, hogy nagyon sok lehetőségünk van, és nagyon sok potenciál van bennünk, amit nem merünk felszínre hozni, nem merünk használni, és szerintem ezért egy nagyon-nagyon jó eszköztár az Access Consciousness, és vannak nyilván tanfolyamok, meg mindenféle dolgok, de hogy annyi nyeres tananyag is elérhető az internet, hogy ha már csak valaki azokat az egyszerű kérdéseket elkezdi használni a mindennapokban, már attól garantáltan lesz változás az életében. Ezeket kérdések meditáció során használod őket, vagy naplózásnál, vagy hogyan kell ezt elképzelni a gyakorlatban? Naplózásnál szoktam használni, meg
meg inkább ilyen hétköznapi szituációkban. Tehát abban segít nagyon sokszor, hogy észrevedd azt, hogy milyen téves hitrendszerek működnek benned. És hogy mennyi olyan hely van, ahol lekorlátozod magadat abban, hogy például az univerzum tudjon neked adni dolgokat. Ugye ezt is elfelejtjük, hogy nagyon sokszor csak kérnek el dolgokat, és nem merünk kérni. És mondjuk bármikor, hogyha mondjuk elmegyek, én itt szoktam parkolóhelyet kérni mindig, vagy hogyha megkapom a parkolóhelyet, akkor utána megkérdezem, hogy oké, de hogyan lehetne ez még ennél is jobb, hogy jöjjön oda valaki, és nyissa ki nekem az ajtót. És ugye ez is olyan, hogy minden szituációnál még ott van a lehetőség annak, hogy ez lehet jobb, és nem pedig bezárjuk azt, hogy oké, én ennyit érdemeltem egy parkolóhelyet, de többet már nem. Tehát holnap már nem fogom megkapni a parkolóhelyet, mert hétfőn megkaptam. Vagy például az is tök érdekes, amikor azt érzed, hogy nagyon-nagyon intenzív benned egy érzés, és csak föltenni azt a kérdést, hogy ez az érzés, ez kihez tartozik, mert annyira érzékeny, energetikai lények vagyunk, hogy egyszerre több százezer emberrel vagyunk összekapcsolódva érzelmileg, és lehet, hogy az, amit te érzel, és amit pörögsz 3 napja, az érzés, az nem is hozzád tartozik. Nagyon egyszerű kérdések, meg akár tényleg ez a könnyű, nehéz, amit lehet használni akkor, hogyha új munkát akarsz, ha elmész randizni, vagy ha csak a barátnőt elvézni, hogy fölteszed magadnak ezt a kérdést, hogy most neked ez most egy könnyű érzés, hogy elmenj erre a randira, vagy aláírd ezt a munkaszerződést, vagy nem. És hogyha az jön, hogy nem, akkor a testedben érzed a nemet. És hogy ez is egy ilyen tök jó eszköz arra, hogy visszakapcsolódja a testedhez, és figyelj arra, hogy az intuíciód, meg a mindened, az hogyan kommunikál veled, mert kommunikál velünk a testünk folyamatosan. Köszi szépen. És az önismereti munka azért az nagyon egy bennünk zajló folyamat, és hogy leginkább mi kellünk hozzá, de hogy néha azért szükségünk van segítőkre, így a te utadon kik voltak azok, akik segítettek neked, hogy segítenek neked a mai napja? Érdekes, mert én nagyon-nagyon keveset jártam pszichológushoz, és nekem nincs egy ilyen klasszikus mentor az életemben jelenleg. Olyan ember van, akivel nagyon közeli kapcsolatban állok, de ilyen klasszik segítő pszichológus, mentor, az most nincsen mellettem, de nagyon sok ilyen volt, akik így időszakokban ott voltak az életemben, és nagyon hiszek abban, hogyha egy ilyen embert találunk, akkor az egyrészt nem véletlen, és hogy tényleg az energiájával, és nagyon is szükség van arra, hogy legyen egy olyan bizalmas személy, akivel meg tudod beszélni az elakadásaidat. Tehát, hogy szerintem a pszichológushoz járás, az manapság már nekem még fura, hogy ez tabu, mert sokan nem merik ezt felvállalni, vagy még mindig szégyelik, mert szerintem olyannak kéne lenni, mint hogyha fodrászhoz járna az ember. És szerintem az első lépcső az önismeretben, hogyha valaki elkezd pszichológushoz járni, és utána én azt gondolom, hogy most már annyi eszköz áll a rendelkezésünkre, hogy ezt mindenképpen ki kell egészíteni olyan technikákkal, olyan eszközökkel, amik nem csak ilyen verbális kommunikációra alapszanak, tehát nem csak az, hogy beszélgettek dolgokról, hanem amik segítenek a testünkből ugye felszínre hozni és kioldani ezeket a blokkokat, meg a traumákat. És nekem inkább ilyenek voltak így az életemben, akik mondjuk segítettek egy-egy eszközben jobban elmélyülni, akár akik légzést tanultam, akár perui sámánnő, aki ugye voltam többször ilyen mesternövényes elvonuláson, és ők nincsenek állandóan az életemben, hanem csak így tudom, hogy ott vannak, és tudom, hogy számíthatok rájuk, meg fordulhatok hozzájuk segítségért, ha úgy érzem, hogy éppen most arra van szükségem. A második szavad az 2 szó volt, a bátorságra emlékszem, de mi is volt a másik? Kíváncsiság. És a kíváncsiságod az így miben segített ebben az úton? Kíváncsiságom szerintem mindenben. Azt szerintem egy ilyen, azt nagyon szeretem ezt a tulajdonságomat, mert a kíváncsiságom miatt
tartok egyébként most ott, ahol tartok, mert elkezdtem felfedezni azt, hogy rengeteg lehetőség van, és ha én nem vagyok kíváncsi, akkor nagyon sok minden nem érkezett volna meg az életemben, nem érkezett volna meg a víz, ami az életem nagy részét kiteszi, mert az is a kíváncsiságomnak köszönhető. Ha nem vagyok kíváncsi, akkor nem jutottam volna el külföldre dolgozni, mert akkor nem kattintottam volna rá arra a kiírásra, nem mentem volna el a vipasszana meditációra, nem mentem volna el a ayahuasca elvonulásra, nem mentem volna el légzés terápia képzésre, és ugye ez nekem mind kíváncsiság, mert meg akartam jobban érteni azt, hogy én ki vagyok, hogyan működöm, és hogy mit adhat nekem egy-egy ilyen újabb, nem tudom, tanfolyam, elvonulás, bármi. És a mai napig ezt érzem, hogy én, ha nem tudom, az Instagramot is úgy scrollom, hogy 6 millió screenshotom van, mert folyamatosan így azt nézem, hogy mi az, ami megszólít, és mi az, ami kíváncsivá tesz, és mindig azt érzem, hogy na, azzal dolgom van, vagy akkor ennek majd utána nézek, és nagyon sok szuper dolog, emberek, események, zenék, bármi az így jutott el hozzám, hogy kíváncsi voltam. És mi hozta meg a bátorságodat, vagy mikor érezted magad először bátornak? Először bátornak? Hát akkor, amikor ugye nemet mertem mondani a filmes. És akkor, amikor megvettem a Kangen-gépet, akkor is nagyon bátornak éreztem magam. Meg amikor, az is egy nagyon erős pillanat volt, igen, amikor először posztoltam úgy az Instagramra, hogy írtam magamról, és egy őszinte poszt volt, és megmertem nyílni, és előtte csak nem tudom, koktélos emojikat használtam én is a képekhez, és emlékszem, hogy arra ott nagyon bátornak éreztem magam, hogy na, én most valami olyat csinálok, amit eddig nem, és tudom, hogy ez másnak akkor már teljesen természetes volt, de hogy aki eddig egy kis burokban élt, és félt megmutatni magát, annak egy ilyen dolog is olyan, hogy dobog a szíved, amikor rámész arra, hogy közzététel, mert tudod, hogy most valami olyat mutatsz meg magadból, amit eddig nem mutattál, és persze ilyenkor beindulnak a félelmek, hogy mások mit fognak gondolni, ítélkezni fognak, nevetni fognak, és ehhez bátorság kell. Abszolút. És mi jött ezután, miután közvetítetted ezt a posztot? Utána nagyon-nagyon sok pozitív visszajelzést kaptam, és ott kezdtem el megérezni a történetmesélésnek az erejét egyébként, amit te is nagyon sokszor hangsúlyozol, meg amire egyébként az egész beszélgetés sorozat épül, hogy nagyon fontos beszélni a sztorinkról, arról, hogy kik vagyunk, és elképesztő inspiráló tud lenni másoknak, mert én tudom, hogy mennyi inspirációt kapok abból, hogyha számomra ismeretlen embereknél olyan sztorikat olvasok, amivel tudok azonosulni, akár csak egy szóval, egy hangulattal, egy mondattal, és csak azt érzem, hogy nem vagyok egyedül, és szerintem nekem is ez a gyógyulásomnak egy része volt, hogy elkezdtem megnyílni, és ahogy elkezdek megnyílni, és ahogy elkezdem folyamatosan a komfortzónán kívül tartani magamat, azt érzem, hogy na, hát igazából nincs itt a világ vége, és hogy ezt is túléltem, és még mindig itt vagyok, és közben érzem azt, hogy tudok valamit adni az embereknek. Szerencsére kaptam ezzel kapcsolatban is visszajelzéseket, szóval ez nem csak az volt, hogy most így ilyen vakon mentem előre. Egyébként az is nagyon kell, hogyha valakiben benne van ez a belső tűz, hogy tudja, hogy tud segíteni, akkor nem szabad, hogy bárki visszajelezzem. És nekem ez is egy gyógyulás volt, hogy ahogy mentem előre az utamon, egyre erősebb lettem, egyre inkább azt éreztem, hogy én nem tudok úgy élni, hogy nem vagyok igazán önmagam, és hogy valahogy tényleg ez a boldogságunknak a kulcsa, hogy merünk igazán önmagunk lenni, mert máshogy nem érdemes, és nem is tudsz szerintem teljesen kiteljesedni, ha nem merjük megmutatni magunkat. De itt ugye ez vonatkozik a nehézségekre is, mert hogy amikor jó, az könnyű megmutatni, de mi vezetett arra, hogy így
hogy ennyire őszintén kezdj el kommunikálni? Egyszerűen csak azt éreztem, hogy szeretném. Nem tudom, hogy valahogy én most ebben találtam meg az utamat, és hogy ezzel szeretnék segíteni bárkinek, aki csak néz, aki csak követ, vagy ahol valahol találkozik velem, hogy egy tök normális, már majdnem 40-hez közeli nő vagyok, akinek voltak szuper szakaszai az életében, de voltak nagyon kemény szakaszai az életében, és hogy soha nem késő változtatni, hogy soha nem késő karriert váltani, és hogy most így ez van bennem, hogy ahogy én kezdek ráébredni a saját erőmre, és arra, hogy mennyi mindenre vagyok, és lennék még képes, és hogy ez mennyire boldoggá tesz, valahogy ezt érzem most, hogy ezt nagyon szeretném átadni a nőknek, és hogy valahogy ez az, ami így visz előre, hogy tudom, hogy engem is azok a nők inspirálnak, akiknek olyan sztoriai vannak, hogy így leesik az állam, hogy úristen, komolyan, ez is megtörtént veled, és egyébként nagyon sok ilyen sztoria van mindenkinek, csak egyszerűen nincs meg bennünk a bátorság, hogy nekünk ez nem is tűnik annyira nagy dolognak, de egyébként, ha az másnak elmeséled, akkor ő meg azt fogja mondani, hogy komolyan, ez megtörtént veled, és ilyen normális vagy? De szerintem ez a titka ennek az egésznek, hogy ahogy így egy valaki elkezd egy picit jobban megnyílni, és mer igazán önmaga lenni, azzal más a többieket is inspirál arra, hogy ők is merjenek leginkább önmaguk lenni, és ez a hullámeffektus, amiben én nagyon hiszek, hogy engem is inspirál valaki, amiből én táplálkozom, én is inspirálok valakit, aki belőlem táplálkozik, és utána pedig az ember is valakit inspirálni fog. És én nagyon-nagyon szeretem ezt az érzést. De ehhez azért nagyon nagy fokú tudatosságra is szükség van, és hogy említetted, hogy amikor az ember ilyen tudatos lesz, ahogy elkezd bátran kommunikálni magáról, akár a környezetében, akár a social médiában, az emberek azért sokszor furcsán néznek, elmaradoznak barátok, családod, és nem mindig tud ehhez igazodni, hogy ezeket az érzéseket, meg ezeket a tapasztalatokat te így hogyan kezelted? Hát ez nagyon nehéz. Erről is szerintem már biztos, hogy született könyv, de még biztos, hogy lehetne írni egy párat, hogy egyébként ez sokáig mennyire magányos út tud lenni. De addig magányos, ameddig nem tudatosítod magadban azt, hogy ez most egy változás, amin keresztül te most egy új emberré válsz, és el kell fogadni azt, hogy emberek, hogy mindenkinek megvan a saját választása, hogy éppen mit szeretne az életével kezdeni. Nekem is volt, hogy éreztem azt régi barátnőkkel, hogy nem tudunk úgy kapcsolódni, mint régen. Volt én is, hogy ítélkeztem rajtuk, volt, hogy bántottam őket is, magamat is, hogy miért nem tudunk úgy kapcsolódni, ahogy én szeretném, hogy kapcsolódjunk. Azokat lelkileg én nagyon-nagyon nehezen viseltem. Meg szerintem ők is, mert ők is érezték rajtam, mint hogyha én fölényeskednék velük, vagy azt érezném, hogy én most több vagyok, mert én már az önismereti utat járom, hogy ezt is meg kellett tapasztalni, és nekem is ezt a fejembe helyre kellett rakni, és most nagyon szépen kisimultak már így a baráti kapcsolataim, és a családdal is ez volt, hogy az elején nem nagyon értették, hogy ez micsoda, meg nyilván kaptam visszajelzéseket is, hogy volt, amikor túltoltam, azt, hogy mindenkit meg akarok utána így téríteni, meg elmondani, hogy most akkor ezt kéne csinálnod, vagy azt kéne csinálnod, vagy most azért reagálsz így, de szerintem ezen mindenki keresztül megy. De aztán, amikor megtaláltam valahogy ezt a középpontot így magammal, hogy hogy én tudom, hogy mit szeretnék az életben, amikor ez volt, és megérkezett bennem, hogy én tudom, hogy miért dolgozom, akkor valahogy sokkal megengedőbb lettem mindenkivel körülöttem, és aztán nagyon szépen beindult ez a folyamat, hogy ha magadat gyógyítod, akkor az egész családodat gyógyítod, és nagyon, nagyon szépen láttam ezt így tényleg szüleimen is, és a testvéremen is. Úgyhogy ez egy nagyon kemény
feladat, és nagyon sok álmatlan éjszakát tud okozni, és valóban lesznek olyan emberek, akikkel már nem akarsz kapcsolódni, vagy nem tudtok kapcsolódni, és szerintem ezt is el kell fogadni egyébként, nagyon sokat változunk, tényleg itt ilyen 15-20 éves barátságokról van szó, és csak azért, mert mondjuk 15 éve jóba voltatok, és évente egyszer találkozhatok, lehet, hogy utána már nem kell találkoznotok, mert ennyi dolgotok volt egymással. Ezt mindenkinek a saját kis környezetében kell megvizsgálnia, hogy az, akivel éppen most elmennek kávézni, az még ad neki, még tölti, úgy megy haza, hogy na, ez a másfél óra, ez most úgy telt el, hogy én valamit kaptam. Én akkor kezdtem érezni, hogy na, itt az idő, hogy embereket leépítsek az életembe, amikor éreztem, hogy ott vagyunk egy kávézóban, és egyszerűen a fejemben teljesen máshol voltam, és azt éreztem, hogy nekünk már nincs egymással dolgunk, és hazamentem, és sétáltam hazafelé, vagy buszmegállóba, vagy nem tudom hol, és azt éreztem, hogy ez ennyi volt, hogy már én most nem kaptam ettől a 1,5-2 órától semmit. És ez nem az embernek, a másik embernek a hibája, nem az én hibám, hanem egyszerűen csak tök más irányba ment az életünk. És hogy vagy most? És hogy mi az, amit így magad előtt látsz így az önismereti utadon, hogy mi az, amit még szeretnél most az elkövetkező időben fejlődni? Én most azt érzem, hogy most nagyon jól vagyok. Tényleg ez volt az első olyan év, hogy nem filmeztem egy percet sem. Ez is nekem egy nagyon nagy lelki folyamat volt, meg nagyon nehéz volt a leválás. És most idén volt, hogy tényleg megengedtem magamnak, hogy elkezdjem azt az életet élni, meg építeni, amire valóban vágyom, és egy nagyon intenzív nyáron is vagyok túl. Most azt érzem, hogy tényleg azt tanulom, hogy hogyan létezzem azt az energiát, amit szeretnék a jövőben, anélkül, hogy még mondjuk minden eleme meg lenne a fizikai valóságban. Szerintem ez nagyon nehéz, és ugye ez a manifestációnak az egyik kulcs eleme, és nagyon sok minden nem úgy alakult most nyáron sem, ahogy elképzeltem, de azt érzem, hogy van benne egy ilyen belső béke, meg biztonság, és egyébként az önismeretnek szerintem ez a lényege, hogy eljuss arra a pontra, amikor így biztonságban érzed magad, és tudod azt, hogy bármi jön, akkor neked van hozzá eszközöd, és nem az van, hogy ott állsz tanástalanul, hogy na, most beindult a szarcunami, és elromlott a mosógép, akkor utána el fog romlani a hűtő, és tudni, hogy a kocsimnak a kereke is ki fogjuk adni, hanem hogy egyszerűen így tudod uralni a helyzetet, meg magadat. És most ezt érzem, hogy valahogy így ebben a fázisban vagyok most, hogy azt érzem, hogy bármi jöhet, az a megbirkózom, és nem csak, hogy megbirkózom, hanem hogy ilyen jó érzéssel tudom kezelni, és ez egy nagyon jó érzés, hogy nem ez a kétségbe esett, kapálódzó állapot van, hanem hogy csak úgy jól vagyok, és persze vannak napok, amikor ugyanúgy visszaköszön a szorongás, ugyanúgy indokolatlanul rossz kedvem van, és grumpy vagyok, és mindenkivel legszívesebben csak nem tudom, 5 kilométeres távolságból érintkezik, de tudom azt, hogy ezek átmeneti állapotok, és hogy van eszközöm, és ezért nagyon hálás vagyok az önismereti útnak, meg mindennek, amit az elmúlt 6 évben magamra szedtem. És most egyébként pont abban a fázisban vagyok, hogy azt érzem, hogy ilyen egy kicsit szeretnék szintet lépni magammal kapcsolatban, és most pont úgy is alakulnak a dolgok, hogy egyre több helyen tudok kapcsolódni emberekkel, egyre több légzést tudok tartani, egyre több meditációt tudok tartani, és hogy most ez a következő pár hónapnak a célkitűzése nekem, hogy a kis vizes bizniszemen keresztül minél több olyan programot csinálni, hogy egyszerűen megerősítsem a nőket abban, hogy tudnak, és hogy képesek rá, és hogy most azt érzem már, hogy bennem is így lepedett nagyon sok minden, amit most már így kész vagyok egy picit így összegyúrni, és átadni az én kis katikás stílusomban.
amit nem gondoltam, hogy valaha ehhez lesz bátorságom, vagy hogy kész leszek rá, és most sem vagyok kész, de most azt érzem, hogy ez a következő lépés abban, hogy azzá a nővé váljak, aki szeretnék lenni, és én most nagyon sok ilyen future self meditation-t hallgattam egyébként, amik pont ilyen vezetett meditációk, és most valahogy ez jön mindenhonnan. Nagyon sok ilyen jelet, vagy nem tudom, hogy mondjam, ilyen kis impulzust kaptam ezzel kapcsolatban, hogy ezzel most így van dolgom. Nagyon-nagyon fontos dolgokat említettél, és amúgy szerintem is az egyik ilyen legfontosabb ez a belső biztonság, és ez a középpont megtalálása. Ugye ezt a biztonságot már gyerekkorunkban meg kellett volna kapnunk, csak hát sajnos szerintem a legtöbb ember ezt így nem kapja meg, és ezért is nagyon fontos, hogy most már így egyre szélesebb réteg indul el az önismeret útján, mert akkor leszünk boldog emberek, akkor lesz boldog társadalom, ha minél többen elérjük ezt. Igen, és nagyon jó itthon látni egyébként, hogy amíg pár éve furának néztek, hogy elmész egy, nem tudom, hangtál meditációra, vagy egy elvonulásra, hogy most már mindenből annyira széles választék van, és annyira jó, hogy férfiak is mernek menni, hogy ez már kezd nem tabu lenni, és nem szégyen, hanem hogy ez már így kezd természetessé válni, hogy igenis a mostani életvitelünkkel, meg ebben a káosz világban, amiben élünk, ez az egy út van arra, hogy te boldog legyél, hogy ide befelé figyelj, és bármilyen formában, ha egy tánccal, ha egy edzéssel, ha egy légzéssel, egy meditációval, vagy csak egy pálószántó füstöléssel, de legyen meg minden nap az, hogy becsekkolsz magadnál, és megkérdezed, hogy na, mi van most, hogy vagy? Köszi, hogy mondtad, mert amúgy az lett volna a kérdésem, hogy így, ha valaki most szeretne elindulni az önismerete után, akkor így mit ajánlanál neki, így kezdőként? De ez nagyon jó volt, hogy mindenki találja meg a saját útját. Igen, és szerintem ehhez igen kell kísérletezni, és el kell menni több olyan eseményre, és kíváncsinak és bátornak kell lenni, hogy merjél elmenni akár egyedül is egy eseményre, és most már tényleg nagyon sok van. Vannak olyan, én igazából tényleg az elején azt javasolnám, hogyha valaki nem akar mondjuk pszichológushoz járni, mert fél ettől, még nem érzi azt, hogy meg akar nyílni egy idegen embernek, akkor választan egy olyan dolgot, ami egy kicsit passzív dolog, mondjuk tényleg egy hangtálas meditáció, ahol csak elmész, fekszel, semmit nem kell csinálnod, de érezni fogod azt, hogy ott így valami történik, vagy egy access bars kezelés, vagy egy csoportos jóga a természetben, és hogy ezek azért is nagyon fontosak, mert ott egyébként ugye annak is ott van a lehetősége, hogy új embereket ismerj meg, hogy lehet, hogy a mostani barátaiddal, vagy társaságoddal lehet, hogy nem tudsz beszélgetni ilyen dolgokról, és lehet, hogy ezért is félsz elindulni egy ilyen új úton, de belül már megszületett benned az érzés, hogy vágyom valami ilyesmire, csak még nem tudsz a barátnőddel elmenni, mert ő még nem nyitott rá, vagy a párod, de hogy el kell menni egyedül, és ott lesznek olyan emberek, akik majd tovább nyitják ezt a teret, és mondják azt, hogy figyelj, múlt héten megint itt voltam, és hogy megint megyek, akkor gyere oda, már menjünk együtt, és nekem is ez nagyon sokat jelentett a legelején, hogy ahogy elkezdtem nyitni egy új világ felé, új embereket is kaptam, és akik itt vannak velem a mai napig, és csodálatos kapcsolódásaink vannak. És tényleg ehhez ez a kíváncsiság, bátorság, ez kell, és az, hogy nem fogja az ember megbánni, tehát szerintem nincs olyan, hogy valaki azt mondja, hogy fú, a francéri indultam el az önismereti úton. Néha gondolhatja, de aztán majd... Igen, de az is csak ugye az egónk, mert ugye annyi rosszat tud felhozni, és nekem is volt, hogy legszívesebben azt mondtam volna, hogy nekem elég, és vissza akarok bújni a csigaházamba, és én már nem akarok többet gyógyulni, meg önfejlesztő könyveket olvasni, de ez nyilván az, hogy próbál az egónk, meg az idegrendszerünk a biztonságos, szép zónában tartani, de szerintem, ha valaki egyszer tényleg megérzi ennek az ízét, hogy milyen potenciál van benned, és mennyire jól tudod magad érezni egyébként a bőrödbe, akkor nincs visszaút. Vannak fázisok, de nem tudsz visszavenni a régi életedből. Abszolút. És én is nagyon hiszek még a közösségek erejében is, szóval, hogy nyugodtan, bátran menjünk egyedül. Én amúgy
szerintem akkor éreztem magam először bátornak, amikor egyedül elmentem ilyen közösségbe vagy helyekre, de mindig utána az annyira sokat adott nekem, hogy ott vannak olyan emberek, akik hasonlóan gondolkodnak, akikkel tudunk beszélgetni ezekről a témákról, akik ugyanazokat a dolgokat csinálják, amikor nem együtt vagyunk akkor is, és hogy szerintem ez is nagyon sokat ad. Úgyhogy csak így nagyon szerettem volna megköszönni, hogy jöttél, hogy beszélgettünk, hogy megint ilyen őszinte voltál, és hogy így tényleg őszintén elmondtad az utadat, és hogy hol jársz, és hát nagyon-nagyon-nagyon sok sikert kívánok a továbbiakba, és hát remélem, hogy még kapcsolódunk, és találkozunk. Köszönöm, Zsófi, biztosan, és nagyon köszönöm ezt a teret, meg ezt a lehetőséget, mert tényleg azt érzem, hogy így nagyon komfortosan tudtam így most így őszintén beszélni olyan dolgokról is, amiket másnak nem szívesen mondanék el, úgyhogy nagyon jó, amit elkezdtél, és folytat, és köszönöm, hogy én lehettem az első. Köszönöm, hogy a mai beszélgetésen velünk tartottál. Ha tetszett neked ez a beszélgetés, akkor iratkozz fel a Fordulópontok hírlevélre, vagy az Authentic Yourself YouTube csatornájára, ugyanis 2 hetente hasonló beszélgetésekkel jövünk, amelyek remélem, hogy téged is az önismeretre sarkalnak. Köszönöm, hogy itt voltál, találkozzunk legközelebb is!